Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi fontos most számodra? Ezt mutatja itt ez a kártya középen. Itt látható egy kéz, valaki segíteni fog neked, vagy lesz ez az isteni segítség. Miről van szó? Ez látható itt ennél az arany érménél. Az lehet az anyagiakat illetően, hogy javul a helyzet, lesz nyeremény, de utalhat a munkádra, a hivatásodra is, hogy itt lesz egy lehetőség, hogy valami javuljon a munkahelyeden, vagy legyen egy új kezdet. Amit ez az arany érem még jelent, a belső értékek. A háttérben látható, hogy benne vagy egy labirintusban. Nem hiszel magadban, nem vagy tudatában annak, hogy mennyire értékes vagy, hogy mindazt megkapd az élettől, amit megérdemeltél, hogy egy álom megvalósuljon. Ki kell lépni ebből a labirintusból. Kell egy új irány, egy új lehetőség. Az élet vagy a környezetet megajándékoz ezzel. Itt látható a hetes szám, és az utal a hold energiájára. Az jelenti a vágyakat, az álmokat, a reményeket. Valamit szeretnél javítani az életben. Te hibázol. És ez a kép mutatja azt, hogy miről van szó. Itt, ezen a képen látható a hetes szám, és az utal a hold energiájára. Az jelenti az álmokat, a vágyakat, a reményeket. Ez a fiatal fiú jelenti a te tartásodat, a hozzáállásodat. Előtted van egy fa, és itt függnek az ezüst érmék. Ez nem a tiéd, ez másokra utal, de te összehasonlítod magadat másokkal, vagy úgy gondolod, mások jobbak, értékesebbek, mint te vagy. Holott a te értéked itt van előtted, és ez az arany értékesebb, mint az ezüst. Tehát te értékesebb vagy, mint azok az emberek, akik körülötted megjelennek. Légy ennek tudatában, vedd kezedbe itt ezt az arany érmét, ami utal a te tehetségedre, a te értékeidre, ugyanúgy, mint itt ezen a középső képen látható. Vedd kezedbe a dolgokat. Ezen a képen látható egy király, itt trónol, tehát elfoglalja a helyét. Ez lehet a te tartásod, de jelentheti a lelki társadat is. Ez a férfi, ez a király uralkodik az érmék, tehát az anyagiak felett, sikeres a munkát illetően, kicsit várakozó, figyeli az eseményeket, és utána fog döntéseket hozni. Ami a külsőt illeti, megvan nála ez a büszke tartás. Ami viszont a belsőt, az érzelmeit illeti, itt megvannak a kihívások, a fájdalmak, a félelmek, ezen neki át kellene tennie magát. Ha ez sikerül, és szabadnak érzi magát, akkor lesz itt egy új kezdet, erre utal a 10-es szám. Itt lesz egy hír, vagy kapsz egy dokumentumot, egy szerződést, ennek lesz a közeljövőben egy nagy jelentősége. Amit ez a főpap még jelent, a te hited. Higgy abban, hogy mindazt megkapod az élettől, amit megérdemeltél.
és eléred a céljaidat, hiszen vannak nálad elképzelések. Itt látható ez a szív a felhőben, ez utal a szerelemre és a gondolatokra, az elképzelésekre, a fantáziára, de ahogy látható, itt van egy ilyen kerítés, tehát vannak még korlátozások, de hamarosan itt kivirágzik valami, erre utal itt ez a növény. És amit ez a kávés csésze itt jelent, kell egy kis szünet. Te élvezd ezt az időt is. Tehát ijjál egy csésze kávét, és utána rendeződni fognak a dolgok, ami azt jelenti, hogy jelenleg vannak még korlátozások. Holott itt megvan ez a szerelem, a vágyak, az álmok, az elképzelések, de kell egy kis türelem ahhoz, hogy itt kibontakozzon valami. Ez a kép nagyon érdekes, a négyes szám utal arra, hogy kell a biztonság érzete. Nem csak az anyagiakat illetően, hanem az érzelmeket illetően is. Te figyelsz valamit, és kinézel itt ezen az ablakon. Vársz valamire, vagy vársz valakire. Itt érzelmekről van szó, hiszen a kelyhek jelentik az érzelmeket. Amit viszont nem veszel észre ennél a várakozásnál, hogy itt van előtted ez a kehely. Tehát ez a férfi ott van, vagy kimutatja az érzelmeit, de te nem figyelsz oda rá, vagy nem hiszel ebben, és emiatt bizonytalan vagy, lehet, hogy vannak félelmek is, figyeled, hogy mi történik, de érezhető itt ez a szomorúság. Ne légy szomorú, hanem legyen meg a hited, minden jóra fordul, a szerelmi élet területén is. Ezt mutatja itt a főpap, és előtted ez a kehely. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel!